seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Szeretnék csinálni ananászból ananász kompótot. Most sikerült viszonylag jó áron szereznem friss ananászt. Azt hiszem talán 800 forint körüli összegért sikerült megvásárolni. És szeretnék belőle kompótot csinálni. Gyorsan még mielőtt kezdtem, lemértem a súlyát. Ez közel 3 kg ennek a két ananásznak a súlya. Azért is mérem le, mert napokban kaptam kritikát, hogy hát minek úgymond kertészkedni, meg minek kompótot készíteni, hisz a boltba viszonylag olcsón kapunk akár ananász kompótot is. Hát pont most karácsony előtt vásároltam ananász konzervet, és egy kicsit megdöbbentem az árán. Közel 1000 forint volt, azt hiszem 350 g. Emiatt kíváncsivá tettem magamat, vagy kíváncsi vagyok arra, hogy vajon hogy megéri-e egyáltalán ez a dolog, és úgy döntöttem, hogy veszek 2 ananászt, csinálok bele kompótot, és a végén összegzem, hogy mennyi ananászt sikerült vásárolnom, végül is nettó súlyba, mert az a lényeg, hogy amikor megpucoljuk, akkor mennyi lesz az annyi. Az ananász pucolása nem egy egyszerű mutatvány, és nekem, mivel vannak céljaim a tetejével, kicsit jobban pazarlok. Meg lehetett volna csinálni azt, hogy így megtekerem, de nem láttam értelmét, mert mondom, nekem erre a torzsájára még szükségem van. Utána, látjátok, vannak ilyen kis lyukak ebbe az ananászba. Viszonylag vastagon le kell hámozni. Ja igen, az alját ugyanúgy le kell vágni. Hát jó részt kiszedtem ezeket a kis lyukokat is belőle, de azért kisebb késsel még egy-két apróságot megpróbálok tenni, hogy minél tisztább legyen a felülete. Ez kompót készítésnél nagyon fontos, hogy tényleg a lehető legtisztább legyen a felület. Vagy legalábbis a gyümölcs. Utána félbe kell vágni, mert a közepében van egy keményebb rész. Amúgy maga az ananász szerintem nagyon-nagyon jó párosítható akár főzésbe, nem csak a pizzához, de mondjuk egy szalonnához, sonkához, füstölt húsokhoz, nyersen és akár karamellizálva egyik legfinomabb étel tud lenni. Bevallom őszintén összekockázom, mert így fog beleférni az üvegembe, ezért olyan méretre kell vágnom, ahogy bele tudjam tenni minél jobban az üvegbe. Amíg készítem, meg a másikat is megpucolom, addig citromos vízbe egy kicsit belerakom. Nem fog neki ártani. Másikat is megpucolom. Szóval meghámoztuk, földaraboltuk, és most lemérem, bevallom őszintén, csak azért, hogy lássam, hogy milyen a nettó súlya, amit föl fogok használni. Majdnem az egészet. Remélem rá fog férni erre a lapos tányérra. Kicsivel több lesz, vagy több volt, mert közben azért én falatozgattam. Én nagyon szeretem az ananászt, megmondom őszintén. Amúgy az a víz, amiben beleraktam, az citromos víz. Egyrészt ezzel is próbálom egy kicsit a savasságát biztosítani. Na, hát kérem alásson, a közel 3 kilóból lett 1102 g. Látjátok, 1102 g. És most előkészítjük. Csak előbb néhány darabot áthelyezek ebbe a kis tányérba, mert a kisfiam közölte, hogy ő szeretne, még mielőtt kompót lesz belőle. Majdnem lefeleztem a mennyiséget. És én előre felforraltam vizet, és 1 liter vízhez
tettem 150 g cukrot. Semmi mással nem fogom édesíteni, fűszerezni, csak cukorral. Lehetne vaníliás cukrot beletenni, fahéjat, csillagánist, meg nem is tudom, mindenfélét, amit egy bármilyen kompotba szoktunk tenni. De én úgy gondoltam, nem szükséges az ananászt jobban más ízekkel terhelni, és csak cukrot raktam bele. Most egy olyan konyhai műveletet kell végrehajtanom, amit blanchírozásnak neveznek. A lényege, hogy amennyire lehet az enzimek, meg ez a roppanósága az ananásznak megmaradjon. Ezért most felforralom a cukros levet, utána körülbelül egy perc múlva az egész ananászt áthelyezem a jeges vízbe, ott hagyom egy 2 percig, és utána fogom feltölteni csak az üvegekbe. Ezzel még nem lesz kész, mert a tökéletes tartósításhoz szükségünk lesz egy 15 perces egyéb hőkezelésre. Én ezt bevallom őszintén sütőbe fogom csinálni, és most várjuk, hogy felforrjon. Felforrt végre a víz, igazából tényleg csak annyi dolgunk van, hogy maximum 1 percre beletesszük a hideg ananászt. Tényleg nem kell több, hosszabb idő, ez az 1 perc bőven elegendő. Azért nem csinálom hosszabb ideig az ananásznak a úgymond főzését, kompót készítését, mert nagyon-nagyon megpuhulna. Én nagyon szeretem, hogyha az ananász egy kicsit ilyen harapható, vagy hogy mondjam, olyan a nyers ízét egy kicsit visszahozza, ezért mindenképpen azt mondom, hogy maximum 1 perc. Azt mindenkinek ajánlom, hogy valamilyen módszerrel mérje, vagy figyelje. Nekem viszonylag egyszerű dolgom van, mert látom, hogy a kamerában épp hol tartok a felvételbe, és pontosan fogom tudni, hogy 1 perc múlva ezt el tudom kezdeni, kiszedni és áthelyezni ebbe a jeges kis edénykébe. Annyit akartam a jégről mondani, hogy érdemesebb különben ilyenkor ilyen nagy tömböt készíteni a blanchírozáshoz, mert látjátok, ez kicsi, az meg nagy, és hogyha nem akarunk felesleges időt arra várni, hogy a jég elolvadjon, mondjuk még lecsepegtetjük az ananászt, akkor sokkal egyszerűbb, hogy ilyen nagy tömb van, mert ide csak bele fogom rakni az ananászkockákat, utána meg ki fogom tudni venni egy ilyen szűrőkanállal, ennek köszönhetően jó eséllyel egyből utána bele is tudom helyezni a kimosott, kifertőtlenített, befőttes üvegembe. Még egy kicsit várok, kicsit átforgatom. Na, hát le is telt az 1 perc, úgy, ahogy átmelegedtek az ananászkockáim, és mehetnek bele a forró, vagy a hideg vízbe. Egyből, nem gondoljuk túl. Na most várni kell egy 2-3 percet, ezt meg le kell szűrni. Az elkészült ananászokat akkor ide most átpakolom, csak azért, hogy le tudjanak csepegni egy kicsit. És akkor itt vannak a kis befőttes üvegeim, és igazából nagyon nem is kell túl gondolni. Kézzel is lehetne, csak így macerásabb. Próbáljuk őket egy kicsit beszorítani, hogy ne nagyon levegjenek majd a vízbe. Jó. És utána belerakjuk a másik üvegbe. Már előre látom, hogy ez csak fél üveg lesz. Nem baj, mert ugyanúgy meg lehet ezt csinálni fél üveggel is, csak ez viszonylag friss fogyasztásra bekerül a hűtőbe majd. És egy hét összeérés után nyugodtan fogyasztható. És most az, hogy a forró, még mindig forró sziruppal fel kell tölteni. Teljesen csurig töltjük. Viszont ami félig van, azt nem kell csurig tölteni, ott csak addig töltjük, amíg el nem lepi a gyümölcsünket a szirupos lé. Teljesen jó. Ami csurig van, azt folpakkal lezárom, rászorítok egy
tetőt, ami viszont nincs tele, azt csak egy tetővel biztosítom. Most beviszem mind a kettőt a sütőbe, mind a kettő kap hőkezelést. Ez annyit jelent, hogy 85 fokon fél óráig légkeveréses sütőbe fogom őket tartani. Utána ezt duncba rakom, és 24 óráig ott is tartom. Utána kiveszem, és a spájzba, mondanám, hogy korlátlan ideig, de viszonylag hosszú ideig eltárolható. Nem fogja megérni, biztos vagyok benne, a február végét. Ennyi volt az ananászkompótos videó. Mindenkinek jó egészséget, jó kertészkedést, jó ananász befőzést. Sziasztok!